itt a mai videóban nem más, mint Robloxozni fogunk. Itt van velem a barátom. Testvére. Hello. És bátyám természetesen. És most azt mondták, hát nem tudom miért, de sokan, meg nem sokan azt mondtátok, hogy csúnya az arcom, ezért most így fogok streamelni. És videózni. Nem, a stream vagy videó? Videó. Ja, videó. Jó, akkor videózni fogunk. És 14 óra 59-kor jön egy stream is. Igen, és Robloxozni fogunk most. Kommentben majd írjátok a neveteket, hogy mi Robloxban, bejelölünk titeket, utána jelöljetek vissza. Hát és barátomnak nincsen letöltve a Roblox, szóval le kellett töltenie, le is van neki töltve. És a mai Roblox játék az a Eat a Friend. Nem. Eat a Friend. Nem az lesz, hanem már más. Legyen inkább Brawl Stars. Nem, az lesz, hogy Doors. Dorsozni fogunk, utána egy kicsikét én játszok ezzel a Eat to Friend-del, mert Az én melyik? ebben nagyon jó vagyok. Az melyik? Eat to Friend, majd tudsz joinolni. Majd Jó, nem baj, legyen. akkor lépjél be a Dorsba. Lépjél te be. Oké, belépek, nekem Itt nincsen van. meg. Nekem Nekem megvan. nincsen van. Mert joinolj, tesó. De ugye ez nem a szörnyek, de jó. Ja, én nem abba akarok menni, én az igaziba. Jó, az igaziban nem, de itt van Dors. Na, és srácok, ha szeretnétek csatornatagok lenni, havi 35 000-ért. Nem tudom. Legyen inkább minden egyes legyen 2000 forint. havi 2000 forint csatornatagságnak, Gyere be, és akkor elképesztően menő emojikat használhat, és még te kaphatsz egy moderátort is. Csatlakozz most! Szóval, Ja. és kérdezhetitek, hogy mi az a moderátor? Hát, hogyha valaki csúnyát írt, vagy csúnyát írt, hát akkor az Veszünk valamit, mert van 84 izén. Nekem is. Veszek egy lapot. Nekem nem 80. Nekem Mit 58. Mit vegyek? Én veszek egy... Te vegyél egy ilyen... Lockpicket? Gyufát? Nem, te vegyél azt ebből a kettőből, amit akarsz. Én veszek egy... Lockpicket. Én veszek egy ilyet. Locater. Én gyújtóst vettem. A lockpicket, hogy bírjak most kinyitni ajtót, ha nem tudjuk találni. Oké, én gyorsabban meg fogom találni a kulcsot, mint te. Én mondtam. Szólj a villog. Mi ez az ajtó? Tesó, nálam így bug volt az ajtó. Nézők is látták. Most is. Várjál, kicsit feljebb veszem a fényerőt. Szerintem. Várjál, most nem, még ne zárt fel, mert lehet, hogy megtaláljuk. Elbújtam. Minek? Véletlen. Én is. Nem áll, belelátok a földbe. Tesó, előbb még beleláttam a földbe. Hol vagy te? Hogy néz ki ez az ágy? Tesó, még nem rakták úgy túl jól az ágyat az én telefonomban. Nézd rá. Nagyon stabil ez az ágy. Ne! Nézd, tesó. Megvan a kulcs. Meg, jó, akkor nyissad ki. Csak most joinos. Ki? Te, Zelzi. Jó. Gyere. Tesó. Merre mész? Merre mész? Tesó. Az vissza? Ja, az vissza. Meggyújtom a fejed! Ne gyújts be. Meggyújtom a hajad! Aztán kopaszt leszel. Úgy, mint én. Hallod, tesó! Jó. Az hogy kell? Nem tudom, hogy el lehet bújni, azt mondtad. Dominik mondta azt. Szekrényt kell keresni, tesó.
Mit? Csak egy szoba van. 170. Akkor törjed ki! Lehet, hogy itt lesz. Itt van. Megvan. Ezen volt. Komolyan? Ez most komoly? Amúgy én átlátok a falon, Aha. Ezután majd... Hányas? Ezután ez jön. 9, 10. Várjál, itt átnézek a falakon. Most ezután jön egy ilyen nagy szoba, egy ilyen nagy dobozos. Mi a fa? Igen. És utána jön egy ilyen hosszúkás. Igen, és ezután Ezután azt már nem láttam. 170 ilyen pénzem van. Nekem meg 100, nem, nekem 50-et. Csak nekem sokabb. Használjam a lockpicket? Ja, kérlek. Keresem. De ez az ágy megint nagyon jó. Én beszarok. Meg az ágy alatt is lenni jó. Tesó. Ja, most nem látok át. Így pedig az előbb még átlátok. Most hát ezt a kulcsföld. Tesó, Na. mit kaptam? Gyorsító tabletem. Felgyújtom ezt. Így. Gyulladj el. Vettem! Lockpick. Tesó! Ő világítsa? Nem. Tesó, elhasználtam. Valami ilyen lila volt nálam. Ja, de nézd Ma le. nézek le. Villogott. Jan, bújj el. Van még egy lockpickem. Jó, kibújhatunk. Hát világítok. Nem kell. Hát világítok, tesó. Nem Én nem kell. látok semmit. Most visszafele futok. Piszogott. Nekem. Merre mész? Visszafele mész, tesó? Én most itt vagyok a 16-os ajtónál. Én a 18-asnál. Már most én visszafele megyek. Ja. Most kell erre menni. Utána jön ez. Gyere, na, ott vagyok. Utána ez látlak, tesó. Látsz? Mit búsz? Ezt teszem el. 215 coinom van. Az jó. Nézd le. Jó. Na nézd, de meghalsz. Jaj, ránéztem. Jó, vagy kicsit ment le a HP-m. Nekem is. Nézd le. Nem tudom, merre kell menni. Szóval, hogyha találsz ilyen sebtapaszt, oké? Mert lement a HP-m. Nekem ennyire. Nekem ennyire. Tesó, azt fel. Kinyisson? Lockpicket? Ne! Itt lesz egy gyufa. De fölvegyem. Nem, egy gyorsító tabletta. Ott. Mit? Gyorsító tablet. Nem bírok. Mert akkor csak beveszem. Ja. Meg kellett volna neked is tartanod ezt a Hát de gyorsítót. tesó. Ja. Hol a kulcs? Itt lesz. Hol ezeket akadnak? Pékon. Másik szoba. Itt van. A izén. Ezen? Asztalon van. Látom. Itt van. Én fogom hamarabb kinyitni. Nyitatom. Mindenre fotós amúgy. Ja. Villogott? Nem. Nézd neked. Fölvetted? Meghaltam. De nem villogott. Azt kérdeztem, villogott? És azt mondtad nem? Tesó, én nem láttam, hogy villogott. Nem, mert én pont beléd folytam. Miért nem mondtad akkor, hogy villogott? Play again. Ne, tesó. De play again. Vagy ne?
Ne, szerintem. Akkor megyünk azt a White Friendet. Eat to Friends, én abban nagyon jó vagyok. Nekem van ilyen 10 valamennyi milliárdom erőm. Ha, joinolj! Dino my money. No, Ezzel játszott Jánosi Gergő is. Ismerhetitek? És itt van, hogy nekem fuck, hogy nekem mennyi erő van, hát eléggé sok. Várjál, visszajövök az alap Wordbe. Az a Word, itt van Word 1. Justin, hol vagy? Én vagyok az ilyen vetekkel teli. Cső, Justin! Justin, hol vagy? Justin! Justin! Tesó, látlak, te vagy ez? Úgy látsz valakit, aki ilyen petekkel előtted áll? Azt a van. Igen. És... Ó, várjál, jönnek valami élni. Először te mit csinálsz? 40. Az egy bőken. 100. És őt kell dobni. Tróval? Nem, dobnál. Ezzel. És őt kell adottatni. Hát, hogyha nagyobb szintű vagy, mint például én. Nézd, én hogy megyek a térképen. Az vagyok én, aki most ott tart a 5K-nál. 20. Dominikot dobom! Van ilyen? Ja. Dominik eldobta ott téged a Justin, eldobott. Így friendezünk. És videózok. Én. 26 millió. 27 egész. Jó, én felkerültem a második helyre. Harmadik lettem. Harmadik. Ott van. Én vagyok az. Az repüljé. Nagyon. Úgy repülsz, Justin, mint egy meteor. Itt. Nézd Az meg. én vagyok. Igen. Mit adsz? Nem alszik, kapa! Nem sajnos. 100K van. Ne, 100K. 160K! Te sok érsz egy 160K-st? Justin, cserélek veled. Itt. Hát ő betet. Várjál. Így. Várjál. Kell ezt. Így. És akkor te nem leszel olyan. Így. Justin, meghívtalak. Várjál. Ja, nem téged hívtalak meg. Így, bocs. Nyugis, ez te vagy? Ne, te várj. Így. És akkor... Igen, mondta. Tesó, fogad el! Na, milyen petet kérsz? Én adok neked egy 100K-sot, kéred? Egy ilyeneket, tudod? Elég lesz. Szívi. Szívesen. Na, most neked, itt vannak a pet, és beállíthatod azt, amelyik neked kell. De 4 nem lehet. Szóval az egyikről le kell mondanod. A 4,9K-s. Azt kell mondani. 100K. Így most dobjál egy embert. Meglátod, mekkora előnyöd van. Köszi. Dobjál egy embert. Szívesen. Örülj, hogy én ebben jó vagyok. Azt a! Nézd az én dobásaimat. Köszönöm. Az te vagy? Nem, Justin 07, az én vagyok. Saját magadat eldobod. 64 millió. Melyik vagyok én? Hát, Az én vagyok. Az vagy te, igen. Aki most ad az 1 milliónak. Nézd az én dobásomat. Nekem még van boostom is. Nézd busztal. Ó, kaptam én egy petet. 17,5 milliós pet. Az átutalod, tessék? Átutalod? 17. Nem, már menni?
15,5. A milliósokat, a billiárdosokat odaadod? Odaadom neked azt, ami nekem nem kell. Jó. Jó, akkor jövök vele cserélni. Meghívtalak. Egyszer. Igen. Melyiket adod? Hát én nem ezt. Én odaadok neked egy ilyet, meg egy ilyet. Billiárdot. Meg egy ilyet. Ez billiárd. De ez 85 millió. Köszi. Nagyon köszönöm. Nagyon szívesen. Köszönöm. Nagyon szívesen. De nyomjál már le! Rányomtam. Maradjon itt. És most melyikre? Hát semmire. Hát most megkaptad azokat, amiket Kösz. elutaltam. Köszi, Nekem köszi. meg van egy 7,5 milliósom. Akkor kikapcsolom. Itt van, most nem lenne, eldobtam őt. És akkor 100k marad. A milliósokat tedd be, meg a milliárdosokat. A 100k-t ezt kirakom. Az billiárdot. A milliárd. Ja, oké. Akkor billiárdot berakom. Vagy ennek többet, a 4,2 billiárdot. Meg 85 milliárdot. Meg milliót. Kímelem. És így jó lesz a sok? Hát én nem így állítottam meg, hanem a... 85... Beállítod nekem? Ahogy nekem volt. Ja. Nekem volt az ki volt, ez is kint volt, az bent volt. Tessék, tesó, most így repül. De mennyivel jobb, hogy megcsináltam neked? Ja, látlak. És téged dobtalak el? Mi? Itt van Justin 09, most téged doblak el. Látod a térképen, hogy megyek? Az te vagy. Ezt én vagyok. Látok És téged? téged dobtalak el? Én téged, és mindjárt elrepülsz 3 millióig. Sőt, már... Én már ne- téged eldobtalak 25. 25. Én meg eldobtalak téged 30 millióig. Mi az a baj, hogy a királytól kéne egy kis betet kéne. A királytól. Na, adok neki egy 50k-sit. Hát ő, aki a legelső szinten van, tudod? Aki ott írja felül az elsőt. Redisztem, mit tetszik? Nem fogom. Ez az. Kaptam egy 275k-st. Az 1000. Utalszát még? Hát alig van petem. Tesó, szóval akkor nem tudok utalni, akkor szerzek pár petet. Utaljak én neked petet? Nem kell. Bocs, tesó, nem akartam. Behívlak téged tovább. Na, gyerünk. Mit adsz? Utaljak én neked? Na, kérlek. Akkor már csinálom. Ja. Csinált utalom akkor majd. Várjál, kijelölöm először bekelek. Na! Gyere! Hova? Haza! De nem, most játszunk. És videózunk. Jani, megyünk ünnepelni! Jó. Várjál, tesó, megcsinálom. Így. És akkor elutaljuk Nejnek. Tesó, na, itt van, mit cserélsz? Várjál, bocs, majd visszahívlak én téged. Gyertek! Indulunk! Oké, van. 9, így, oké. Na, neked vannak petyeid? Várjál, először te mit adsz nekem? Várjál, de mondd el, majd megnézem. Nem muszáj az összeset, csak párat adjál, ami jön. Mert azért nekem fogyott rendesen zenni. Tessék. 3-at adtam, elég lesz? Mi? 3 elég lesz? Elég bőven. Akkor én adok neked egy darabot, meg nekem 2 van. Ezt a 3-at adod? Ja. Jók ezek? Jó, hát nem tudom, a 17 milliósat adjam neked. Mivel
Hosszívű Nem vagyok. kell a kettő. De ne fogod el, nyugi. Nem baj. Jó, ezt a kettőt odaadtad. Ja, ezt a kettő jót. Akkor Szívesen. beállítod nekem? Ja, menj rá a pet, és odaad ezt adtam én oda neked, ezt az ivit, ezt a 250-et, És meg melyik? és Ez a három. ez a milliárdos, ez jó. Nem, ez 4,85, ez több. Így. Indulunk, Edvi. bicsátunk. Bocs! Te. Nem állítom. Ezt a hármat így. Kettő. Na, Ez? A 85. ja. Boldog születésnapot. Írd nekem boldog születésnapot. Ezt mondom. Na, nekem írtad? Én kapok majd 5 perc, 49 másodperc múlva egy 24 milliós petet. 24 milliós. Ja. Lát, most láthatok, most is. Köszönöm, Ákos. Valaki nevében. Köszönöm. Tács Markó. Na? Szóltam, nem lettem. Ott leszek. Befállom Dorinak. Papa elvisz, milyen réteget? Mit akarsz velem? Jössz, bocs, nem erre Papa, akartam menni. azt mondtam. Erre akartam menni. Hát, hogy cserél velem. Amit Befállom Dorinak. Miért van kettő? Ilyen. Swipe profilképet. nem. Osztály nélkül sokat dob. Megyek a Ez már Word ki is 2-be. Utolsó beszélgetésem, tudod? Tesó, nem bocs, elmegyek a Word 7-be. Na, Ó, én itt vagyok egy ilyen kalóznál. az van meg. Ja, nekem ez az utolsó. Annyi energiám volt. Ez már messzi is. Majd a teszi csavarán. Ó, tesó, kidobom őt a világról. És a nézd. Az enyémet nézd. Tesó, neki ilyen. Melyik a legerősebb innen fel? Ez. Valami mond neki, Az, neki ilyen igen, nem ez. tudom. Mindjárt lenyakasztam. Az a kék az, hogy te nyithatod ki a tojást. De, Na, David, ja? Ennél a junior beúzta Hogyha erre nyomsz rá, akkor te nyithatod ki a petet. Na, hajde, Dori. az ámfa De van. Zorina. Ó, papa, hogy is hívják egy perc? Hol vannak a petek? És hogy lehet menni oda? Nem baj. Ó, ez egy epikus. Na, vágom, tudod valami. Nézem meg. A Félix tudod? 38. Én tudom. Én is. Legendary pet! Ja, de Erre 15% esély van. 47 millió! Jásztiben, kapcsolt ki a villát. Tesó, 47,5 milliós. Visszamegyek az alapvilágba. Tesó, én visszamegyek az alapvilágba, én leszek ott a király. Tesó. Gyere. Visszajöttem a Word 1-be. Készen vagy? Szia! Elbírod kapni. Fogd meg, addig játszál. De te jön, csömbesz, jön be nagyon. Várjál, lehet, hogy fönt van. Nem baj, mennék közel. Nézd, ahol a macskával közelítünk. Igen, abban is menjünk, tényleg le is kap fel. Várjál, ne hirtelen mozdulatba. Menjél azaz. Lépegessél nagyon lassan. Szép lassan. Ne éledjen el. Ne, semmi hirtelen mozdulat. Jó, azt eléred szerintem még. Nyújtja. Nem, addig nem érek rá, tesó. Kupilove, konojeli. Megyünk? Hova tetted a telóm? Láját csipélik. Az a tél. Azt ilyen sima. Ja, nagyon. Ó, tesó, ugye, hogy tök jó? Az enyém. Ugye, hogy tök sok erő van, tesó?
Ugye tök jó ilyen gyorsan. Tesó, titkos pacsit csinálunk. Hmm. Titkos pacsit. Másik. Szű. Oké. A Junival is ez meg fogod nézni, a Junival nekünk ugyanez. Ezt is fog meg. Addig játszol. Ez az enyém. Ez az enyém. Ja, szép. Tesó, zárjam le a videót? Ja, zárd le. Hát ennyi lett volna ez a videó, tehát nyomdig egy lájkot. És iratkozzatok fel! Ezt megkaptam. Várjál, utalak. Adsz. Mennyi Mindjárt feted van. Ja, nekem van ennyi. Na, várjál! Utaljak neked, mert nekem Nem- sok petem van. Nekem meg jók. Na, ennyi lett volna ez a videó, tehát nyomdig a lájkot, Jaj, vagy és iratkozzatok fel. Na,